A 20. század eleje óta világszerte megemlékezünk az apákról. Idén hazánkban június 20-a az övék. Apák napján az édesapákat, nagypapákat és a férfi elődöket ünnepeljük. Habár az utóbbi években egyre népszerűbb ez a nap, még nem tartják annyian, mint az anyák napját. Nálunk a családban nem jellemző így tradicionálisan. Talán azt gondolom, hogy azért van különbség az anyák ünnepe között, illetve hogy az apák szerepét és az apák szerepét illetően ünnep között. Azt gondolom összességében családi szinten minden ünnep egy nagyon-nagyon jó és hasznos dolog, hiszen egy családi program lehetőséget teremt. Ha ténylegesen a gyerekek úgy látják és csinálnak valami ajándékot, ha csak rajzolnak valamit, vagy főznek, sütnek valamit, én azt gondolom, hogy ez egy összetartó ereje a családnak. Mivel Magyarországon csak 1994 óta ünnepeljük az apákat, így nálunk még nincs akkora hagyománya a napnak. Habár annyian még nem tartják az apák napját, ismertsége évről évre nő. Természetesen hallottunk róla, több hír portálról ugye értesülünk róla. Nálunk nem annyira divat ezt külön megtartani, de nálunk minden nap is lehetne akár apák napja, mert azért minden nap gondolunk és szeretettel gondolunk az apákra. Hallottam az apák napjáról, mi nem sanyarú sorsom, mert nem szoktuk ünnepelni apák napját. Nálunk a családban mindenki nőtt, meg a kutya is nőtt. Azok, akik ünneplik az apák napját, apró meglepetésekkel, ajándékokkal lepik meg édesapjukat és akár nagyapjukat is. Ezzel is éreztetve szerepük jelentőségét a családban.